Ezt, fiam, a városbírónak adta saját kezébe. El is ment a fiú, bekopogott a városbírójához. Na, fiam, mondja a városbíró, mi a kívánságod? Nekem az, hogy ide küldött a király, mint követett, hogy maga tartozik neki egy összeg pénzzel, neki arra most szüksége volna. Legyen szíves, adja meg. De, mondja még, levelet is hoztam, abban is azt hiszem, megvan ez írva. Elolvassa a városbíró a levelet. Nem szólt semmit, csak beletette a zsebébe. Megnyomott egy gombot, jött 4 darabon, azok azonnal megragadták 9-et, láncot a kezére, bevetették a börtönbe, s a börtönajtóra lakatot tettek. Most már jó kézben volt 9. Kimondták, hogy nagy rablóvezér. El is ítélték 1-2-re, hogy harmadnap viszik az akasztófára. Örvendett a király, hogy megmenekült 9-től. Eljött a harmadik nap. Kidobolták, hogy aki akasztást akar látni, az most láthat, mert most akasztanak fel egy híres rablóvezért. Viszik is 9-et a börtönből, viszik az akasztófa felé. Emérdek 4 kíséri. A város végére vitték. Megy a hóvér, és megy a pap is velük. Amikor az akasztófa alá érnek, azt mondja a hóvér. Na, fiam, melyiket választod, a kötelet vagy a bárdot? Mivel vegyem el az életed? Én először is azt akarom tudni, miért akasztanak engem fel, vagy miért fejeznek le. Nem én akasztalak fel, fiam, hanem a törvény. Nekem ki van adva, hogy végezzelek ki. De hogy mit csináltál, azt én nem tudhatom. Hogyha engemet olyan nagy bűnösnek tartanak, hogy megérdemlem az akasztófát vagy a lefejezést, akkor nem bánom akármelyiket. Fejezzenek le. Akkor, fiam, tedd le szépen a fejedet a tőkére. Azt mondja 9. Én nem tudom, hogy kell letenni. Mutassa meg, hol tegyem a fejemet, s akkor leteszem. Én ezt a mesterséget nem tanultam. A hóhér letette a fejét, 9 meg a bárdot hirtelen kiragadta a kezéből, és ritty! Levágta a hóhérnek a fejét. Hogy gondoljátok ti ezt, hogy 9-et olyan könnyű lefejezni ok nélkül? Úgy megijedtek az emberek, hogy ahányan voltak, annyi felé futottak. Futott a városbíró is, úgy, hogy a lába nem érte a földet. 9 meg utánuk. Bizony szerencsés volt, aki el tudott szaladni, mert akit ő elfogott, az úgy oda csapott, hogy körülötte még 10 is meghaltak. Egyik elütötte a másikat. A városbíró hazafutott, 9 utána. Magát is ott láttam azok között, akik engem elítéltek. Miért ítélt el engemet? Nem én ítéltelek el, hanem a törvény. Jó, megbocsájtok, de most adja meg szaporán az adósságot, mert engemet a pénzért küldtek, nem azért, hogy maga felakasztasson. Miféle pénzt adjak meg? Amivel tartozik a királynak. A városbíró tudta, hogy ez nem a pénzért volt ide küldve, hanem azért, hogy elveszítsék. De hát kiadta a pénzt, amit a király kért, csak hogy megszabaduljon 9-től. Menjen vissza minél előbb a királyhoz. 9 hazaindult. Amikor a király 9-et meglátta, még jobban remegni kezdett. Úgy megijedt, majd hanyat esett. Tessék, felséges király, meghoztam a pénzt. De nem haragszik, hogy így megkéstem? Dehogy haragszom. Mert hogy mit nem akartak velem tenni? Csak hogy nem olyan könnyű ám 9-et eltenni lábalól. Van nekem annyi eszem, hogy nem engedem magam. A király kedvében járt 9-nek, hogy ne haragudjék. Azt találta ki aztán éjjel a király, hogy elküldi majd másfelé, hát ha arra ott vész. Azt mondja neki, no, 9, fogd meg az állataidat, és menj az erdőbe. Amennyi csontot ott kapsz, szedd össze. Vigyél zsákot, rakjad bele. Menj el azután a dögtemetőbe. Onnan is szedd össze a csontokat, és hozd haza. 9 zsákot töltsél meg, az elég lesz. Elment 9 az erdőbe, összeszedett csontot eleget. Elment a dögtemetőbe, megtöltötte a 9 zsákot, aztán hazament. Jelenti a királynak, hogy megérkezett. Na, fiam, mondja a király, most eredj el a város végére. Van ott egy malom. Az a malom az ördögök malma. Mondd meg nekik, hogy a legfinomabb lisztet csinálják ebből a csontból. Gondolta a király, az ördögök majd bizonyosan elpusztítják 9-et. 9 befogta az állatait, a 4 farkast, meg a 2 medvét, s elindult a kocsival. Megérkezik a malomhoz. A malom kapu nyitva volt. Egy ördög meglátta, hogy 9 jön az állataival, s nagyhamar a többinek is hírt adott. Jaj, mondja, be kell csukni a kaput, mert 9 jön a 4 farkassal, meg a 2 medvével.
A kapus az az ördög volt, akivel a tengelyt fogadta 9. Az ismerte 9-et, volt oka, amiért becsukatta a malom kapuját. Odaért 9, látja, hogy a kapu be van zárva, nem bír bemenni. Kiáltott, hogy nyissák ki a kaput, de az ördögök nemhogy kinyitották, hanem vagy 10 ördög feküdt neki belülről a kapunak, hogy 9 be ne tudjon menni. Újra kiabált nekik 9 vagy 3-szor, hogy nyissák ki már a kaput. Végre visszaszóltak. Visszamehetsz, úgysem engedünk be az állataiddal, nem lehet őrölni. Nem lehet, mondja 9. Úgy megrúgta a kaput, hogy a 2 szárny kétfelé nyílott, az ördögök meg úgy betették a bukfencet, hogy majd a nyakuk tört. Odaállt 9 a malom ajtaja elé, azt mondja. Ide küldött engem a király azzal, hogy ezt a 9 zsák gabonát tüstént őröljétek meg. De ha nekem szép lisztet nem adtok, én majd megtanítalak benneteket. Én vagyok 9. És csak 9, mondják az ördögök. Nem szoktunk úgy csontból lisztet csinálni. Elmehetsz vissza. Nem engedelmeskedtek nekem? Ha nekem nem őröltek tüstént lisztet, mind a malomkő alá teszlek benneteket, s mind megköszörüllek. Beszélt nekik 9. Úgy megijedtek erre az ördögök, olyan lisztet őröltek, hogy olyan finom még soha nem is volt a világon. Itt van 9 készeli, nem kell semmi érte, vámot sem veszünk, csak vigyed. Felrakta 9 a zsákokat a kocsira, s hazament. Mikor a király meglátta, úgy megijedt, hogy ilyetében még a szava is elállt. Mondja a királynak 9. Felséges királyom, immár lejárt az esztendő, mert éppen azonnap járt le. Mi lesz már most, gondolta a király. Volt a királynak egy szép lánya. Az nagyon feltette az apját. Nem tudja már, felséged, hogyan volt az egyesség? Kérdi a király 9. Aki telik az esztendő, megengedi, hogy pofon vágjon. A király nem tudta, hogy erre mit is feleljen, olyan nagyon meg volt ijedve. De beleszólt a király kisasszony. 9. Ne az apámat vágd pofon, hanem engemet. Nem veled egyeztem, hanem az apáddal, a királlyal. Hiába egyeztél vele, mert apám már öreg, én meg fiatal vagyok. Inkább engem vágjál arcul. Azt mondja erre 9. Lányt én nem vágok arcul, de ha már pofonról volt szó, vágjál inkább te engemet képen. Megengedett? Kérdi a királylánya. Meg, mondja 9. A királylánya felemelte a kezét, mintha mindjárt meg akarná ütni 9-et, de ütés helyett a nyakába borult, megölelte, megcsókolta 9-et a királylánya. Nézd csak 9, mondja, ilyen vitéz vagy te. Ne add meg apámnak a pofont, a tiéd leszek inkább. Te az enyém, én a tiéd, ásókapa választ el egymástól. Nézi a király, hogy mit csinál a lánya. Csodálkozik, hogy inkább a felesége lesz, hogy sem engedje az apját megütni. Megszólal most 9 is. Megengeded-e, király, hogy a lányodat feleségül vegyem? Hogy ne engedném? Ilyen vitézhez hogy ne adnám hozzá, mint amilyen te vagy? Mindjárt ki is hirdették az esküvőt, és csaptak olyan lakodalmat, hogy 48 óráig tartott. Máig is élnek, ha meg nem haltak. Így lett 9-ből király.